harangtoronynak a története 1544-re nyúlik vissza, amikor is egy török támadás alkalmával, Miskolcot a törökök megtámadták, város lakosságának egy része, hogy pontosan mennyien, ezt nyilván nem lehet tudni, a templomba menekültek, és ingóságaik egy részét is a templomba menekítették be. A törökök pedig a templom bejáratát felgyújtották, és ebből olyan hatalmas tűzvész támadt, aminek eredményeképpen az akkori templomnak a tornya ráomlott a templom boltozatára, és ebben a tűzvészben tehát a jelenlegi torony helyén álló korábbi Szent Mihály kápolna, ez egy temetkezési hely volt itt a temető szélében, illetve a templom közelében, hasonlóképpen megsemmisült. Amikor a templom újjáépítésére sor került, akkor a csonkán megmaradt tornyot nem építették újra a templom előtt, hanem a egykori kápolna romjain, tehát a temetkezési kápolna romjain építették meg az új tornyot. Ez már reneszánsz stílusú, és ami érdekessége, hogy Miskolcnak a kevés számú reneszánsz emlékei közül a legjelentősebb ez a harangtorony. 1557-es évszám olvasható a homlokzatán, tehát a torony homlokzatán, amiből az derül ki, hogy 1557-ben készült el ez a reneszánsz torony. És hát az évszázadok során nyilván eleinte, tehát nem lehet pontosan tudni, mikortól voltak benne harangok. Általában a legrégebbi harangjaink a református egyházban, ami megmaradt az 1600-as évekből valók. Ami pillanatnyilag adatunk van, abból azt tudjuk, hogy az első világháború előtt közvetlenül 5 harang volt a toronyban. Tudva lévő, hogy az első világháború ideje alatt a háború vége felé anyaghiány miatt, tehát az ágyúk öntéséhez a harangok egy jelentős részét elvitték szinte minden toronyból. Innen is, hogy pontosan hányat az 5-ből, azt nem tudjuk megmondani. A lényeg az, hogy a ma használatban lévő 2 harang, az már első világháború utáni 1923-ból a nagyobbik, amit ugye Miklós néven fut, és 1926-ból való a Johanka nevezetű harang, az egyik valamivel több mint 700 kg, a másik pedig 260 kg-s harang. A 18. században már voltak óraszerkezetek a toronyban. Az elsőről annyit tudunk, hogy mondhatni meglehetősen rossz minőségű volt, és sok hibája volt, tehát az első óraszerkezet szinte érdemben, tisztességesen nem is működött, erről jegyzőkönyv szól, és 1781-ben készítették el a második óraszerkezetet, ami viszont kifejezetten jónak minősült, és az 1800-as évek elejéig, vagy első harmadáig, tehát nagyjából 50 évig gyakorlatilag azt lehet mondani, majdnem, hogy hibátlanul működött ez a szerkezet. Nyilván a technika ugye korszerűsödése okán újabb és újabb óraszerkezetek kerültek be a toronyba, és hát a legutóbbi pedig, ami pillanatnyilag is működik, ennek a kora ugye 1941-ben szólalt meg először, és ugye a ügy aktualitás, hogy közel vagyunk május 1-éhez, tehát azt olvassuk a jegyzőkönyvben, hogy 1941. május 1-én szólalt meg először abban a formában, ahogyan ma is halljuk ezt a bizonyos harangjátékot. A győri nagycsalád adománya volt ez a bizonyos harangjáték és az akkori óraszerkezet. Nem hiszem, hogy eredeti állapotában és javítás nélkül működne maga az óraszerkezet a jelen helyzet szerint. A pillanatnyi ismeretem vagy gondolatom szerint az 1978-80-as jelentősebb felújítás alkalmával feltetően ezt korszerűsítették, hiszen a mai óraszerkezetre ami jellemző, hogy rendkívül pontos és rendkívül megbízható. Tehát aligha hiszem, hogy 1940-ben még ilyen másodpercre pontos, de abszolút pontos és gyakorlatilag hibamentesen, éveken át hibamentesen működő óraszerkezetet tudtak volna készíteni, viszont a harangjáték az eredeti. Az az 1941-ből való, és ennek a lényege vagy érdekessége az,
hogy ez egy mechanikus szerkezet, mind a mai napig működik, nem harangok, hanem tulajdonképpen egy ilyen kalapács szerkezet üt rudakat, aminek haranghangja van, és ez a mechanikus kalapács szerkezet szolgáltatja ezt a bizonyos úgymond toronyzenét, vagy harangjátékot. Annak idején 1941-ben ezt ilyen csöves erősítőkkel erősítették ki ennek a hangját, és vitték ki hangszórókon keresztül a toronyba. Ez mai napig is így működik, csak nyilván menet közben az erősítők, illetve a kihangosítás az valamennyit változott.